körülbelül 5 éve a Gyurinál kezdtem ezt az egész teremtéstant, és valahogy úgy indult rögtön az elején, hogy elkezdtünk mailezni, és én majdnem szinte a semmiről kezdtem, hát állandóan kérdezni. És aztán az lett, hogy minden nap írtam egy vagy két mailt, és ő meg állandóan válaszolt, és akkor egy év után rájöttünk arra, hogy ez egy nagyszerű dolog, mert tulajdonképpen így meg lehet írni a teremtéstan tankönyvet. Hiszen én a semmiről, mint egy semmit nem tudó valaki elkezdte a kérdezést, és akkor szépen így haladtunk folyamatosan. És hát 5 év alatt, most már több ezer oldal megvan, az első könyv az kiadásra készen van, leveles könyv a címe, hát egyelőre még nem adtuk ki, de hát nyilván az a legegyszerűbb ismeretek vannak, és most jutottunk el nagyjából oda, hogy a Gyuri modelljét én is úgy megértettem elég jól. És hát ugye ennek a modellnek az alapja a fénymag, ami az Isten. Tehát ezt az ősírásokban is mindenütt a fénymagot tekintik az Istennek. Na igen ám, de ahhoz, hogy ugye ezt az egész rendszert valahogy le tudjuk írni, hát kellene tudni, hogy hogyan működik ez a fénymag. Miből áll, milyen a szerkezete, és egyáltalán hogy működik. Na most ugye, hát azért ez nem egy egyszerű dolog, mert amit eddig elolvastunk dolgokat, hát annak nagyjából a határáig jutottunk. És akkor úgy megtorpantunk, és hát elkezdtünk gondolkozni, na most, hogy hát hogy lehetne tovább menni, mert tudjuk, hogy nem értjük pontosan azért. És akkor jött egy ötlet, hogy a napszerám, tehát a napisten, ugye minden egyes bolygót, ahogy a Gyuri is mondta, egy térszerám, egy oktaéderben működő térszerám tart fönn, és ez a napszerám írt olyan 30-40 évvel ezelőtt néhány könyvet egy médiumon keresztül, és ez a Kulcsolt kígyók nevű könyv, ez csak versekből áll, 400 oldalon vannak versek, több mint 400 vers, mert vannak ugye, hogy egy oldalon több is, és észrevettük azt, hogy tulajdonképpen ebben mélyebb szinten van leírva az, hogy hogy működik a fénymag. Mondjuk ezt én is olvasgattam már sokszor, de egyszerűen eldobtam, mert nem értettem, hogy mi a fenét akar írni. És akkor elhatároztam, hogy na most akármi lesz, végigolvasom a 400 oldalt, ha törik, ha szakad, ha nem értek bele semmit, akkor is. És körülbelül olyan 15-20%-át megértettem a verseknek, a többit félre raktam, hogy ez nem is ide való, minek írt el ez ide, hogy eldobtam. És akkor azt a 20%-ot megértettem, megint elkezdtem újraolvasni, és akkor véletlenül beleolvastam egy eldobottba, és kiderült, hát ez passzol az egészhez. Csak az elején semmit nem értettem belőle. Tehát ez is ugye azt mutatja, hogy rengeteg anyag itt van előttünk, és inkább az a gond, hogy nem tudjuk értelmezni. Most én azt szeretném átadni, ahogy nekem amilyen örömöt jelentett ennek a megismerése, és szeretném, hogyha egy kicsit át tudnám adni nektek is, hogy egy kicsit mélyebb szinten, hogy is működik maga a létezés. Tehát úgy hívjuk, hogy Isten, de igazából ez a van. Két dolog van egyáltalán. Van a semmi, magát a semmit tudni, hogy meg megérteni, ahhoz is nagyon sok mindent le kell magukról hámozni, de nagyon nehéz. A semmit megérteni nagyon nehéz. A másik, ami pedig létezik, az a van. Maga a létezés. De hol vannak ők? Hogy indul el? Hogy működnek? Hát most ezen megyünk végig tulajdonképp ezeken a verseken, és talán egy picit itt az anyagi világban is fog keletkezni egy jobb képünk arról, hogy ez az egész hogy működik. Hát az első vers az alvószem. Most én arra gondoltam, hogy hát kiválogattam, hogy ami itt ugye lényegesebb versek és rövidek viszonylag, ezeket elolvassuk, és utána megbeszéljük, hogy mit ért ez alatt a napszerán a versírója. És persze vannak képek meg ábrák is, ahol aztán meg fogjuk talán érteni ezeket a dolgokat. Hát most elolvasom végül, és mindenki olvassa maga is, és akkor ezt lehet értelmezni mindenkinek. Mindent betöltő semmi, így a száj. Se minden nincs, se tér, amiben ráz az észjárás, mely fogva a ketrecébe a semmit is bekeríteni térbe. Nem fogható, nem látható, belül megvan magában, nem mozdul, nem ül, nem lát, nem érez, nem is tud magáról,
álmai sincsenek még a világról, magáról sem, mintha mély, tompa, kába éjszaka volna alvó szembe zárva. Tehát ezt írjuk megnyilvánulatlan fénymagnak. Tehát az égvilágon magáról sem tud, és egyszerűen szinte azonos a semmivel. Ez az alvó szem. És menjünk egy kicsit tovább. Ez az ábra még megyünk egy következő. Pillanat, még lehet, hogy mert itt van több, még egy verset talán, amit megnézünk. Még nézzük meg ezt. Az egyetlen egy minden maga van alaktalan, üres, anyagtalan. Se kezdete, se vége, nincs határa, s mert nincs más rajta kívül, csak magába csukott sötétség, nincs semmi jele, hogy megkülönböztethessen vele, nem állítható ezért róla semmi, egynek is egyetlen maga a semmi. Tehát most tudjuk, hogy ugye 10 originális van, de egyelőre felejtsük el a 10 originálist, tegyük fel, hogy mi egy transzcendens, mondjuk így világban, a semmiben vagyunk, és ott van ez az egyetlen fénymag, akit mi Istennek hívunk. Most amíg ő nincs megnyilvánulva, akkor egyszerűen semminek mondható. Tehát van egy létező rejtve a semmiben, aki ő maga is csak semminek mondható egyelőre. Most visszamegyünk az előzőre. A fényébredése. Most itt a fénynél meg kell állnunk, mert tulajdonképp egyelőre mi most háromféle fényt tudunk. Ugye, hát a látható fényt azt mindenki tudja, az a 8-as szimmetriájú, az a téridőben létrejző 8-as szimmetriájú fény, amit mi látunk. Ez az energia is maga, és a látható fény is. A téridőben van még egy fény, ezt hívjuk rejtett fénynek, ez a 6-os szimmetriájú, amit a Szentlélekből árad ki. Ez a rejtett fény, ezt nem lehet látni, ezt hívják gravitációs hullámnak, és ő is energia. Ezek már szervezett térkiáradások. Na most a napszerán ez nagyon zavaró, hogy itt még, amikor elkezdtünk magáról az Istenről beszélni a legelső állapotban, már fényről beszél a napszerán. És ezen nagyon sokat vitatkoztunk a Gyurinval, hogy szabad-e ezt fénynek hívni. Hát most a napszerán ő maga, aki ezt, ő egy olyan fénymag, aki ott az oktaéderben köröz. Tehát ő érzi, tehát mindent, ő csinálta az egész naprendszert, és ezt érzi. Tehát ő érzékeli ezt valahogy. Hát ha ő fénynek hívja, akkor mi ne hívjuk mi is fénynek. Na jó, és akkor azt mondtam, hogy na jó, hát ha, hogy ne lehessen összekeverni ugye a mi látható fényünkkel, hívjuk ezt ősfénynek. És amikor én erről a szövegekben beszélek, akkor a fénymag kezdeti állapotában megjelenő valamit, azt nem fénynek hívjuk csak, hanem ősfénynek vagy létezésfénynek. És nagyon érdekes volt, mert a Zohár az a zsidóknak a ragyogás könyve, tehát egy nagyon fontos alapkönyve, és a Zohárban is pontosan ősfénynek hívják ezt. De én ezt nem tudtam, tehát tök véletlenül úgy hívtam, mint ezek szerint, ahogy mások is hívják. Na most nézzük meg, hogy ez a kis pontszerű, még semminek nevezhető valami, hát hogy ébred. A huny szem, mintha ébredne belül, s kinyílna úgy, hogy héjai mögül nem lát ki, mintha bent a héjra látna, s ő maga a héj látványába zárva. Az volna, amit lát, és aki lát, maga és fonákja, egymásba zárt kettő és mégis egy. Csak néz meredve, mintha a saját sötétjébe meredne, s megvillan benne a fény, ha kilépne abba, ami mozdul benne a fénybe. Na most itt már nagyon sok minden történt. Még nem vagyok ott. Tehát itt ő beszél, ez a vers beszélt egy héjról. Tehát tulajdonképp ez a megnyilvánulatlan fénymag. Középen létezik
az egyetlen létező a van, akit mi Istennek hívunk, de nem lehet se, hogy megtapasztalni, sose látta még senki, sose fogja látni, nincs jele, nincs semmi. Tehát ezért, ezt érdekes módon, ezt az egyetlen létezőt van, ezt a van, semminek lehet nevezni. És ebből a létezőből, hát kijön, kinyíl az ég ilyen sugárszerűen, árad ki ez az ősfény. És hát ugye sok vers van, és ezt az ősfényt a Napszerán is úgy írja, hogy a vannak, az Istennek egy másik arca. Tehát, van ez az üres semmi pont, én Isten pontnak hívom, ebből kijön a másik arca, egy ilyen ősfénynek nevezett valamilyen kiáradás, ami ebből a vanból ered, ahol nem lehet megfogni, vagy semmit nem lehet róla tudni, de ez amikor kiárad, akkor ő belőle lett, az ő neki a másik arca, és ezt hát ilyen ősvénynek vagy kiáradásnak nevezhetjük. Na most, ezt itt, hát itt ezt a központ, ez az Isten pont a piros, amit ugye nem kellene sehogy jelölnöm, mert nem lehet látni, de hát valahogy mégis, hogy lehessen róla beszélni, én pirosra jelöltem, és ebből jön ki ez a kék valami. Most ezt a kék valamit a középponttal ellentétben, amit semminek nevez a Napszerán is, ezt a kéket meg mindennek hívja. Na most miért hívja mindennek? Azért, mert hogyha majd ugye ez megnyilvánul, hát akkor is csak két építő elem lesz, ez a Isten pont a semmi, és ez a kiáradás szerint valami kék, amit viszont már, tehát valamilyen szinten, transzcendens szinten lehet tapasztalni, és ő belőle lesz, úgy lesz ő belőle minden, hogy ez a fény maga aztán többszöröződik, mások keletkeznek, és az összes fény magban csak ez a másik arc, a kék az, amit meg lehet tapasztalni. Ez az Isten pontot sehol nem jelenik meg. Na most azt mondja, hogy van körülötte egy hely, tehát még nincs megnyilvánulva, de kezd ébredni, és ilyeneket mond, hogy látja magát tükörben, mint a tükröt látna. Vannak még versek, majd el fogunk arra jutni. Ez amikor, ez a valami, ez a kék, amikor elhagyja ezt a pontot, azt mondja a Napszerán, hogy eljut egy határig. Tehát kiárad a pontból, eljut egy határig, ezen a határon bukfencet vett, saját maga okán bukfencet vett. Most ez a bukfenc egy 180 fokos tükröződést is jelent. Tehát olyan pont, olyan, mintha tükörbe néznénk, azért beszél tükörképről. Tehát, ugye itt milyen információ van ezen a kijövő kék valamin? Hát az Isten pontnak az információja van rajta, mert belőle jött. Most, hogyha ez itt egy bukfencet vet, és visszaindul. Na de miért indul vissza? Hát azt mondja, hogy azért indul vissza, mert pont mi volt a van. Pontból jött, a pontba vissza kell menjen. Tehát nem tud elmenni a végtelenbe, egyszerűen ez a tulajdonsága ennek a másik arcnak, hogy kijön belőle, elmegy egy nagybetűvel írt határig, ez nagyon fontos ez a határ, mindig a határról beszél. A határt eléri, most ez neki a határa, ott bukfencet vett, visszafordul tükröződve, és visszamegy a pontba, és hát ezt csinálja minden irányba. És akkor tulajdonképp ott, ahol visszafordul, ott mi lesz? Azért lesz ott egy héj, mert addig, amíg ez a kék eljut, ott van valami. Ez a kiáradás, ami az Isten pontból kijött, magából Istenből, akit semminek nevez, mert őt, azt a pontot nem tudjuk se, hogy megtapasztalni. És ugye kijön ez a kék, eljut a bukfencig, visszafordul, azon túl mi van? Hát a semmi. Tehát a héj úgy keletkezik, mondjuk úgy, hát idézőjelben mondjuk, mint egy gömb, vagy mint egy labda, az Isten pont a piros körül, hogy a van kitölti azt a részt, körülötte pedig van a semmi. És a héj maga egy tükör. Azért tükör, mert van egyetlen egy darab létezünk, semmi más létezünk nincs, mint az Isten pont itt középen. És ő neki az információt, tehát az ő információt hordozó kiáradás, ott, ahogy amikor visszafordul, ott egy tükörképet, ennek a Isten pontnak egy tükörképét jelenik meg rajta. És az aztán vissza is jön saját magához. És mi az érdekes, hogy az Isten pont
amikor meglátja azt, aki ez a sugára, hogy visszajön saját magához, meglátja a saját tükörképét. Mert az Isten pont saját magát direktben soha az életben nem látja. Hát mitől látná? Hát most én itt vagyok, hogyha csak én egyedül vagyok, magamat sosem fogom látni. Mindig a létező, a van, az Isten, magát mindig csak tükörképként látja. Mert ugye ez a kék vitte vissza neki a tükörképét. Most ez azért borzasztó fontos dolog, mert ez a kék ugye, ez nem csak egy olyan szerű fény, hogy látja, ez maga a létezés is. Tehát ezt a kéket lehet nevezni igének, lehet nevezni ősfénynek, lehet nevezni kiáradásnak, lehet nevezni fiúnak. Ez a fiú is. És ez az a dolog, ami a Isten pont körül levő ő mérhetetlen semmiben tulajdonképp létezés helyeket csinál. Tehát itt a barnán belül az az egész, ott létezés áramlik, vagyis ott van valami. A barna héj az csak egy tükör, de úgy tükör, hogy ő maga a tükör. Tehát nincs ott valójában semmi, csak ott van ennek a létezés kiáradásnak a határa. Tehát egyelőre ott tartunk, hogy van körülötte, van körül egy nagy bolt, őrült nagy semmi, belül egy istenpont, és annak a kiáradása, ami egy bogfenc által csinál egy ilyen héjat. Most itt még egy fontos dolgot, egy nagyon érdekes dolgot elmondanék, mert ez az ábra jó arra, majd később lehet a vers egyik versnél is ott néhány sorban erre utal, de ez nekem őrült érdekes volt. Most ez a kék, ami ott kiárad, ezt mondják igének is. Mert ez micsoda? Ez maga a létezés, vagyis az idő. Mert aki gondolkodik, akinek akarata van, az csak a pont. Az Isten pont. És aki onnan kijön, az ennek a kiáradás pillanatábeli állapotát hozza, vagyis ezt az időállapotot hozza. Aki később jön, amelyik kék később jön onnan ki, az egy későbbi időállapotot hoz. Tehát ez az egész kék, ott, ami ottan keletkezik, ez maga az idő. És akkor kérdezi a napszerán, hogy amikor ez a kék kijön innen, van-e ottan tér? Azt mondja, hogy nincs tér. Itt ugyanis, hogy a térnek a mi voltát akarom most elmondani, ahogy a napszerán gondolja. Valószínűleg, hogy ez biztos, hogy jó, de jobbat én egyikünk sem tudott még ilyet mondani, mert mindig mondjuk, hogy a Gyuri mondja, hogy a tér a távolsággal jelenik meg. Ez nagyon szép, de ettől még nem lehet megérteni, hogy az időből tulajdonképp miért lesz tér. Na most, tehát kijön ez a kék, rajta van az Isten pontnak a képe. Itt tükröződik, és mi lesz ebben a tükröződési pontban? Megjelenik egy másik kép. Középen van az Isten pont, itt pedig annak tükörképe. És ez a tükörkép visszamegy ezen az ágon. Vagyis van egy képen itt középen, és van egy tükörképen itt a héjon, de ez már más, mint ami középen van. És azt mondja napszerán, a tér ott keletkezik, amikor megjelenik két másik kép. Tehát két különböző kép megjelenik, mert akkor az már az a két dolog két helyen van. Tehát egyszerűen megjelenik az, hogy itt vagyok én, itt van a tükörképem, hát most távolság, meg mit tudom én, hát matematikailag itt ebben még, ne, tehát én sem vagyok matematikus, tehát az a lényeg, hogy lehet talán érezni, hogy azáltal jelenik meg a tér minősége, hogy az idő egy másik képet produkál az Isten pontból. Tehát érthető ez egy kicsit, hogy mit akarok mondani? Igen. Kék közötti információs. Hát itt van maga az Isten, tehát ez nem tükörkép, ez a rendes kép, mert ő itt van, és itt van, tehát az idő hordozza ezeket a képeket, ez a kiáradás, de mivel megjelenik a
közepe, meg annak a tükörképe, ami más, mint a közepe, nyilván, mert hát egyszer más. Ezért azok két helyen vannak. Megjelenik a tér. És azt mondja, hogy akkor a tér innentől kezdve, ezen a kék vonalon is végig már idő is van, meg tér is. Mert hogyha ezt a pontot nézem, itt is megvan a tükörképe, itt meg ő maga. A kettő közt, ugye, hogy két kép jelent meg, így jelenik meg egy teljesen új minőség, amit térnek lehet nevezni. Most ugye ez azért nagyon fontos, mert a semmibe ott tényleg nincsen semmi létező, és itt egy valami eszenciális, tehát a gondolkozó, az akarattal rendelkező, de mégis semminek nevezhető Istenpontból kijön egy eszencia, vagy tehát mégis valami, ami őt hordozza, az ő képét hordozza, csak annak másik arca, és így pont mi volta van neki is, de úgy, hogy el tud menni egy határig, és visszajön. Tehát tulajdonképp ez még mindig a megnyilvánulatlan. Tehát ez egy szem, hát így hívják, hogy szem, kívülről kifelé nem lát semmit, mit lát? Csak saját magát látja tükröződve itt. Tehát, hogy mert ugye onnan ez a visszáramló rész hozza vissza neki ezt a tükörképet. Most, és akkor hát itt is elkezdtünk a Gyurival azonnal vitatkozni, mert ő határozottan állítja, hogy tér csak téridőben lehet. Hát mert ott van távolság, meg egyáltalán senki nem gondolt arra, hogy az alvó fénymagban lehet a términőséget kimondani. Hát lehet őstérnek is hívni. Igen. De tehát itt annak az érzése volt már nekem fontos, hogy amikor rádöbbentem arra, hogy a két tehát, mert nekünk ennek az alvómagnak, aki a semmi a központja, ennek világot kell csinálni. És le kell azt írjuk, hogy milyen lépésekből jön ez létre. Ugye? Hát most azt csináljuk. Tehát lett, ott megjelent, van időnk, és van térjelegű mi voltunk. Na most az a gondolat, hogy ez a pont saját magát sosem látja, csak mindig a tükörképét, ez őrült fontos. Ugyanis és ez nem csak azt, hogy én mit látok, hanem a létezésem is tükrökön keresztül valósul meg. Mit jelent ez? Ennek az egésznek, ha eljutunk oda, mindenképp el kéne jutni oda, a legmegdöbbentőbb dolga az, amikor ezt a Gyurinak leírtam, és megkérdeztem, hogy erről valamit hallottál, vagy olvastál, vagy egyáltalán egy millimétert is erről hallottál, azt írta rá, hogy soha a büdös életben ilyet nem hallottam, mert az egésznek a vége a napszerán arra jut, hogy leírja a napot. Nem, a naprendszer mint olyan nem is létezik, mert a naprendszer az maga a nap. A nap teste minden, ami itt van, tehát a bolygók, minden a naphoz tartozó valami. Tehát nem érdemes naprendszerről beszélni, mert nincs olyan, hogy naprendszer, hanem a nap van, aminek van egyik részén, van egy föld nevű valami, ott van egy hold, tehát ez a nap az egész. És a középkorban ugye vitatkoztak arról, hogy most ez a nap mi körül forog. Mondta valaki, hogy hát ugye mi által láttuk sárga napon körül forog, de volt, aki azt mondta, hogy a föld körül forog. Most a napszerán azt mondja, hogy hát butácska elképzelés ez az egész, mert az, aki te, majd valahogy így van leírva, aki te sütkérezel azon a napon, és azt hiszed, hogy a napot látod, nincs ottan semmi, te a vaknapot látod csak ott. Ilyeneket mond. Hát ezt is eldobtam persze, hogy milyen maraság ez ugye. És akkor meg utána jön, hogy és akkor a nap az a mi holdunk körül forog. Na mondom, hát ezt is rögtön eldobtam ugye. Mondom, hogy jön ez a fénymaghoz, a hold körül forog a naprendszernek, mit a marhaság az egész. De végén kiderült, hogy szóval nem marhaság, úgy tűnik. De hát ugye, hogy mondjam, tehát most már a Gyuri is kezdi úgy, sőt, ugye megjelenik egy újabb modell, újabb fénymag modell, újabb Isten modell ezzel az egész által. De nem én találtam ki, én csak azt olvasom 50-szer el, hogy mit ír a versekben, és akkor próbálom mindenkinek elmondani, hogy hát mit szólnak hozzá. Tehát, hogy ugye vitatkozva valahogy meg tudjuk érteni. És ez az egész tulajdonképp azért van, hogy én látom azt a sárga foltot, hát ott van. Akkor miért mondja a napszerán, hogy vaknapot látsz, és nincs ott se, nem ott van.
meg a bolygó, vagy a nap is a hold körül kering. Ez az egész azért van, mert a létezés maga is csak tükrökben valósul meg. Na most mutatok csak egy mindjárt pillanat egy képet. Hú, ezt most meg... Hát ez... Nem fogom most megtalálni. Lehet, hogy... Ja, itt van a végén, azt hiszem. Szóval rengeteg anyag van, és most már olyan sok föl van dolgozva, hogy azt megtalálni, amit az ember keres, azt is nehéz. Na, itt van. Tehát most vegyünk csak egy egyszerű tükröt. Hát én vagyok a Józsi, tehát itt van a nap. A másik is a Józsi. Na most itt van. Mindig így szoktuk hülyéskedni a Gyurival is. Tehát mindig a Józsi a tesztalany, meg minden, aki mindent rosszat meg jót csinál. Tehát itt van a Józsi, itt van egy fal, és itt van egy nap. Tegyük fel, hogy ott a nap. Hát lehet ilyen, itt meg van egy tükör. Most direktben nem látja a Józsi a napot, mert ott a fal. Most hol látom én a napot? Hát ezt ugye lehet tudni, ezt nem tudom, mindenki tudja, hogyha a tükörbe belenézel, akkor a tükör túloldalán. Tehát ha most magamat nézem, magamat itt látom, de mivel a nap az így merődik, tehát itt látom a napot. Most én látom, hogy ott van az a szerencsétlen nap, de ott van. Hát nincs ott, mert a nap itt van. Ugye? Ha most egy tükört veszek. Hát ez így van most a mi világunkban is. Na most, hogyha viszont az van a létezésben, tehát az egész teremtésben, hogy ki lát, mindig csak az Isten pont lát. Ő neki van akarata, ő érzékel, a kiáradás az csak információt hordoz, de mindig ez a semminek nevezhető Isten pont lát. Ő viszont akármilyen bonyolult szerveződésbe, tehát egy ember is vagy, mind csak fénymagokból van, mindig tükörből érzékel. Vagyis ez azt jelenti, hogy sose ott van az, akit mi létezéként megtapasztalunk vagy látunk, hanem ezek szerint máshol kell legyen, mert tükörből érzékelünk. Most csak így ezt zárójelben így mondtam. Tehát a napszerának az a mondása, hogy a vaknapot látsz, mert nincs ott semmi, az azért lehet, mert az egész tükrökön keresztül realizálódik. Most hogy? Hát az aztán még odébb van, de ez úgy, tehát ezt el lehet fogadni? Nem. Azért nem, mert annak a kék vonal nyelvezetesen tükörnek nem ott kell lenni, hanem a tükrözött nap mögött kell lennie. A tükör? Vagy lehet, hogy Józsi úgy érti, hogy egy tükörfordítás. Nem tükörfordítás, nem azt mondta. Gyakorlatilag akkor tükröződik vissza, hogyha a tükör egyes oldalán van. Várjál, ez egy foncsorozott tükör. Az a tükrözött képet mutatja a felső. Igen. A tükrözött képet tovább még. Nem, meg amikor visszatérsz a fizika tanításhoz, az általános iskola, a középiskola, ott így mutatják a tükörképet, hogy ott van a nap, itt. Ott van a fal, kettőként a fal, és a látszólagos képet ott fönn fogod látni. Ha fogsz egy tükröt, akkor te nem azt látod, hogy itt vagy magad bellem, hanem a tükör túloldalán. Igen, jól láttam, csak én nem értetek, hogy én mit mondok. Amikor gyakorlatilag tükröződik a nap, akkor az ide tükröződik, és oda is tükröződik. Nem tudod, hogy én mit akarok mondani. Tehát gyakorlatilag a tükörnek az előső oldalára kell, hogy tükröződjön, és nem, itt úgy néz ki, hogy van közben egy tükör, és a tükör hátoldaláról tüklöződik vissza. Ez itt úgy néz ki. Az a látszólagos képen. A látszólagos képen. Hát nézd bele egy tükörbe. Tudom, hogy a látszólagos képen. Oda látom a napot. Nem megyek el, látom. Azért ez most az, amit itt mi a valóságban meg tudunk egy tükörbe tapasztalni. Én is pont ezt mondom. Amikor belenézek a tükörbe, nem onnan jön vissza a tükörképe, hanem minden tükröződés. Jó, de a kép, most nyilvánja a vonalat felejtett, de a te képedet mögötte látod, ha te egy méterrel a tükör előtt állsz. Igen. Akkor a tükörképed egy méterrel a tükör mögött van. Ez komolyan mondod? Hát hol is kérdés? Hát a tükör formában látom, hogy én úgy gondolom, hogy a tükör sokjából tükörbe látom vissza magam, és nem egy méterrel a tükör mögött. A tükör mögött. Látod, csak
tükrös hiába van, nem mögötte. Szerintem menjünk, ugorjunk, ezt majd élet próbálni. Most itt látszik, hogy hát még az elejének, az elejének az elején vagyunk, még sehol nem vagyunk, és már ugye érződik, hogy komplikált. De hát ez van. Na most ráadásul a valóságos tükrök sose síkok. Na jó, menjünk tovább, mert hát ezt a tükörrel lehet játszani, de... Tessék, persze, na most akármikor lehet a versre is, bárhova, mert nagyon érdekesek, és igazából én a verseket 15-20-30-szor elolvastam. Tehát itt ez nehéz így, de hát... Alvószem. Most erre, vagy pedig a következő? Maga és vonákja egymásba zárt, és mégis egy. Egymásba zárt kettő, és mégis egy. Ez az, amikor a Möbiuszon kettő, és mégis egy. Na most várjunk, tehát... És a neve pont ez a neve. Várjál, még most egy alvószem, még nincs Möbiusz. Tehát a Möbiusz előtt vagyunk. Érted? Tudom, de maga ez a kiállalás, hogy már tulajdonképpen az. Hát az teljesen. Az, hogy maga és vonákja egymásba zárt kettő, és mégis egy. Mindjárt. Igen. Tehát itt van ő maga, a van, a létező, az Isten, akit érzékel. Semmi más nincs rajta kívül, csak ez az egy. Itt van, itt meg látja a tükörképét. Na most azt szoktuk mondani, hogy ez mint axióma, az létezik, amit az Isten, a létező maga lát. De miért jó ez a törvény? Hát ha én vagyok, én tegyük fel, hogy én vagyok az egyetlen van, ha én látok valamit, mivel én vagyok a van maga, akkor ha én amit látok, az létezik kész. Ez az embernek magáévá kell tudni tenni. Ha amíg ez nincs meg, addig nem lehet megérteni se téridőt, semmit az égvilágon. Most ezért... Ezért... Igen. De most itt te magad is azt hogy van egy lép, és azt mondod, hogy az tükör, és oda beletúzik, és visszajön. Igen. Igen. Ez ma várja, a mi anyagi világunk azért az, tehát az anyagi világi tükrör csak azért akartam hozni, hogy máshol látom a létezőt. Csak annyi maradjon meg egyelőre abból. Tehát, hogy ha tükör van, akkor a létezőt, ahol én tapasztalom, máshol van, mint ahol ő valójában van. Mert ezt mondja ő is, végig a versekben. És ezt mi meg tudjuk a tükörbe tapasztalni, ha belenézünk. Tehát ez csak segítség. De most felejtsük el. Na most azért, hogy mondjam, tehát most biztos, hogy nem értem én sem még, meg hát akik erről most vitatkozunk, 100%-ig az egészet precízen, mert akkor ugye ott levő, ő lennék, hát szóval. És még a másik az, hogy mert nincs még tér. Nem, gömbszerűen kell elképzelni. Gömbszerűen az a jó. Mert ugye van a semmi, és akörül, hát ez mindenfele jut, és egy magszerű héj, hát gömbszerű, tehát labda. Tehát labdaként kell elképzelni. Mindenképp labdaként. A semmiben egy ilyen labda. Ez az alvó maga, megnyilvánulatlan fény maga. És ugye azt mondta, hogy ő van meg a tükörképe, akik egy. Hát azért egy, mert ő maga csak éppen máshogy látja. De mivel ő látja, hogy ott van, én vagyok csak tük bal oldal, jobb oldalon felcserélve, de ott van egy másik létező, ezért már ketten lettünk, tehát lett egy más. És azért lett tér is. Mert én, ha van, tapasztalok valamit. Tehát ugye az az egész lényeg, hogy egyetlen egy létezőből kell csinálni egy egész világot milliárdnyi másik ilyennel. Mert csak ő, csak fényben van, abból áll minden. És ezért, hát így indul el a játék. És itt jön az a törvény, hogy amit a létező lát, az is létezik. Hiába virtuális.
azt hiszem, én is kérdeztem az előadásom, vagy Ferinél, tehát ez nagyon fontos, ja igen, tegnap a Ferinél, aki itt volt, hogy a mi univerzumunkban kérdeztem én, hogy van-e egyetlen egy darab originális fényma, egy igazi létező? Nincs egy sem. Na most a Feri máshogy gondolja, tehát én a Gyuri modelljével, szóval mi a Gyurival haladunk együtt. A Ferinek attól eltérő modellje van. Tehát most itt nem érdemes belemenni a különbségekbe, tehát én szoktam azt csinálni, amit a Feri mond, tehát a Tarlókás Feri, azt én leírtam 20 oldalon, teljesen az egészet, szóról mindent leírtam. A Ferivel átnéztük, és elvittem a Gyurihoz, mert ők a kettőt nem vitatták meg sose. Én, mint harmadik, mert én meg akarom érteni, megcsináltam ezt. És a Gyurinál akár a fejre álltam is, abból semmit nem tudtunk kihozni, és a végén az volt, hogy amit a Feri leírt, de ez most rosszul ír, mert nincs is itt a Feri. Mert ugye lehet az, hogy most kinek van igaza, de lényegtelen, hogy kinek van igaza, meg kell, hogy értsük. Szóval... Tessék? Jó, de az is kell, hogy kellenek a különböző variánsok, és mert ott jönnek ki a különböző, szóval az mindig vezet valahova. Tehát itt van a Feriben egy ellentmondás, de az atya szerint, tehát a Gyuri azt mondta, hogy néhány ponton, amit a Feri ugye állít, az atya arról nem tud, szóval lesz, majd mit tudom én. Tehát nem tudtuk beépíteni magyarul a két modellt, én össze akartam hozni, hogy csináljunk a kettőből egy jobbat, egy újabbat. Nem tudtuk kész. Na most hát nem fogok ezen órákig küzdeni. Én nekem mindegy, hogy kihoz egy modellt, akkor azt én mind végignézem és megpróbáljuk összeépíteni. Szóval egyelőre így vagyunk most. De ettől függetlenül a Feri marha jó, tehát nem tudok mást mondani. Szóval ő dolgozott a legtöbbet, ő olvasott a legtöbbet, mindent, régi dolgokat, de vannak eltérések. Hát kész, ez ilyen. Mert ha olyan egyszerű lenne, akkor nem lenne eltérés. Akkor még azt mondja, hogy te hogy értelmezed ezt a mondatot? Melyiket? Ja, menjünk vissza. Na, hát itt jön a lényeg, ez a boncolgatás a legfontosabb, mert így lehet megérteni aztán az egészet, csak ugye marha sok idő lenne, amíg 400 oldalnyi verset így boncolgatnánk órákig egyet-egyet. Melyiket? Maga is vonákja, egymásba zárt kettő és mégis egy. Na. Tehát a maga, ami középen van, a fonákja, hát az, mi a fonákja? A tükörképe, ami ott az a héjon van. Egymásba zárt kettő, mi zárja egybe? Vagy egymásba? Igen, tehát a fonák, az a túloldal. Tehát nekem a fonák, ez a fonákja, tehát azt ki kell fordítani, hogy fonák legyen. Ki fordítottad? Az nem tükörkép, ha kifordítod? Nem. De más fordulat. Az már tükörkép. Mi a fonák akkor? A fonák az, hogy egyszer kettő létezik. Hogy kettő? Hát hol van itt kettő? A semmiből hogy tud csinálni? Tehát a Möbiusnak képzelem az... Nincs még Möbius! Na jó, akkor ne mondom, hogy van egy Möbius, megcsavarom. Tehát ugyanaz, mint aztán megcsavarom. Menjük. Van színe és van fonál. Igen. Hogy tudsz a semmiből, a nullából csinálni egyet? Hát arról beszélek mindjárt. De hogyan tudsz csinálni? Csinálsz egy minusz egyet is. Nem. Itt még nincsen. Itt még nincs. Ez még az alvószer. Nincs. Na, tehát még egyszer. De a lényegnél vagyunk. Tehát itt van egy pontszerű, Isten pontszerű van, akinek akarata van, aki gondolkodik, aki érzékelni tud. De ő a semmi, sehogy nem tudod megjelölni, megtapasztalni. Igen? A Magdi azt mondja egy kicsit hozva a műszaki nyelvre, hogy mintha itt már egy fél spin is belekerülnek a képlátásba. Csak fordítod neked, mert... Tehát azzal, hogy tehát ez az átbukfencezés, amikor átbukfencezek. Igen, ezt a bukfencnek mondod, a Magdi... Ő is. A Magdi ezt kifordítjuk, de ugyanarról beszélünk. Igen. Mert igen. A bukfenc az pontosan a spin. Tehát a Gyuri szép. Igen, hát igen. Csak itt az a lényeg, hogy itt csak olyan mozgás van, hogy ebből kijön valami, elmegy a saját határáig, ott visszafordul, pont mi volt amiatt, mondja a napszerán. Hát most, ha most megkérdezi valaki, hogy miért nem ötször olyan messze megy, miért így fordul vissza, hát nem tudom megmondani, hát honnan tudnám. Hát most így, ez a határ, hát így működik. Tehát ennyit tudunk, és utána visszajön a pontba. És akkor ezt írja, hogy
nyilakat bocsát magából, vagy mit tudom, tehát egyszerűen ez zajlik benne, addig, amíg meg nem nyilvánul, ez így van. Most ott volt egy kérdés, igen. Az is nagyon jó sorrendben a kérdés, és teljesen igaz, tehát én ide veszek egy pontot, amellett, hogy én a legkevésbé értem itt, ha majd nem tudod, de lenne egy javaság. Azt a képet feltűnik úgyból, amire kezd, még nem volt senki, de volt egy alma keresztmetszet, amely alatt úgy, hogy a fénymag, a síkban, illetve a térben, és hogyha azt látjuk, akkor meg lehet érteni, hogy térünk forró. Igen, csak az már a megnyilvánult állapot, az jó, odébb van. Tehát itt pont azt szeret, tehát az jön majd, és akkor tehát most nem akarok mondani, igen, de ez fontos, hogy itt ennek a megértése, hogy csak egy középső pont van, valami abból kijön, elmegy valameddig, visszafordul onnan tükröződve, és emiatt, mivel ott ő bukfencezik, és utána már csak a semmi van, itt van egy héj. Tehát ezt így meg lehet érteni? Jó, akkor meg. Akkor itt még nincs mekkora a határ, a barnának. Mekkora határa? Nincs mekkora. Hát nem tudok rá mi mondani, mert nem mondanám szeretnéseket. Hát nem tudom. Igen, valamiért. Na aztán, tehát szóval kell tovább menni. Menjünk tovább, mert akkor többre jutunk. Most az, hogy kettő és mégis egy. Tehát itt, hát ugye kettő, mert a közepe meg a tükörkép, az kettő, de hát egy, mert ugyanaz, tehát az idő, ami ott kivitte az ő képét, az ugyanazt vitte ki, csak hát megfordult. Hát jó, szerintem ezzel most egyelőre nem. Ezzel a szabadulásnál is ugyan érthető, hogy kép is vagyok, benne is vagyok, kettő és mégis egy. Tehát ugyanúgy rávetíthető. Akin is vagyok, hát most nem tudom, akin is vagyok, benne is vagyok ott. Tehát itt mivel ebben az egész ábrában egyetlen egy létező volt, és annak két képe, hát ezért mondja azt, hogy szerintem, hogy ő egy. De még ezer ilyen kérdés adódik, úgyhogy szerintem ne ragadjunk le ennél. A jó megértéshez még szükséges lenne, hogy gondolni, mert ez kimaradt most a képről, hogy ha egyet képre vonunk, akkor ott kellene minusz egynek is. Itt még nincs. Hát az a lényeg. Tehát nem lényeg, hanem most mi, tehát elindulunk onnan, hogy van egy olyan létező pont, aki, mert itt voltatok az első versnél, vagy lehet, hogy nem. Tehát... Én nekem az a problémám itt ezzel az egész magyarázattal, hogy önmagával akarod megmagyarázni, és az nem működik. De nincs más! Ez nagyon fontos mondat. Az egész nagyon igazad van. Ebből áll az egész. Akárhogy tetszik, azt vagy nem. Tudom, de mi nem választod a külön az energiavadot, meg a szemlélőt? Mert ha azt nem választod külön, akkor ne, itt még nem lehet külön választani. Hát az, aki... Hát te külön választod. Hát nem te vagy az Isten. Te csak a szemlélője vagy az Istennek. Amit elképzelhet ürességnek, vagy fénylőpontnak, vagy akárminek. De ugyanazzal megmagyarázni nem lehet. Na, kész. De a Safi... Sajnos. Ez. Tehát most a Safi azt érzem, hogy azt megértette, amit én akarok mondani, ugye? Hát úgy nagyjából. Nagyjából. De az, tehát, és ezt nem én találtam ki. Tehát, csak értelme. Hát ott a versenyt. Jó, de itt a hallgatók értelmezni akarják. Te túljutottál már. Még ha ennél a magyarázatnál leragadsz, akkor mi is leragadunk, és nem tudunk elérni. Menjél el ebből, és akkor ha emlékszik valakinek problémája van, akkor ezt visszakérdez. Na most fog ébredni. Most itt már kezd érdekesebb lenni. Tehát a huny szem, mintha ébredne belül, és kinyílna úgy, hogy héja mögül nem lát ki, mert bent a héjra látna, s ő maga a héj látványába zárva. Ez világos? Oké. Az volna, amit lát, és aki lát, maga és fonákja egymásba zárt kettő és mégis egy, csak néz meredve ma, mintha saját sötétjébe meredne, s megvillan benne a fény, ha kilépne abba, ami mozdul a fénybe. Hát itt még mindig csak leírja azt az állapotot tulajdonképpen eddig. Igen, menjél tovább. Jó.
Na most jön. Előre, hátra, fel, le, jobbra, balra, rézsút fordulva, pörögve, kavarva, egyre sebesebben és erősödve, a híjakat mindig messzebbre lökve, ahogy a sugár tolta a határt. Tehát ez a, mondjuk úgy így álló ez a szem, egyszerűen elkezd begerjen, elkezdett dolgozni, és ezt a határt, hát nem rajzoltam le, hogy ezt a határt, ezt kezdi eltologatni. Na most, hát hogy miért kezdi eltologatni ezt a határt, hát nem tudom megmondani, hát ezt írja. De minden esetre ez a statikus álló izé elkezd mozogni, így kidudorodik, nem tudom mit csinál, de minden esetre belül felszül, majd menjünk tovább. Ja, ez itt még ott kiemeltem valami miatt, tehát itt még egyszer előre, hátra, felle, jobbra, balra, rézsút fordulva, pörögve, kavarva, egyre sebesebben és erősödve, a híjakat mindig messzebbre lökve, ahogy a sugár tolta a határt, higult az éj, gyöngült, sápatra vált. Tehát ez a határszerű, hát úgy mondja, hogy gyengül, higul, mintha egy szappanbuborékot is fújok, minél tágabb, annál vékonyabb lesz tulajdonképp az a valami. És vékonyult a híja, feszesebb lett, egyszerre megpattant, felrepett, sebb lett. Na most erre megint mondja Gyuri, hogy itt se anyag nincs, semmi nincs még, akkor hogy lehet azt mondani, hogy itt az összes dolog, hogy sápat, meg vékonyul a héja, hát tehát ez, de a napszerának, ugye, amit ő lát, meg tapasztal, meg érez, itt embereknek a Földön el kell mondani, hát nem tudja másképp elmondani, mint olyan szavakkal, amiket mi megértünk. Hát azért írja ő valahogy így. Tehát ezt tudni kell. De minden esetre azt mondja, hogy egyszer csak addig tágul ez a határ, amíg keletkezik rajta egy seb valahol. Vagyis egy rés. Szűk rést hasítva a fény szárn kiszállott. Kinyílt a szem, világosság lett, látott. Tehát elkezdett ott magába dolgozni, és egyszerűen valahol ezen a labdán nyílt egy rés. És ott ezek a kiáradások, azok a kékek, akik eddig visszafordultak a határról, hát kijutottak. Hát ez a következő lépés. Hát ő írja, hát most. Olyan, mint a szemfény, hogy na most ugye az, hogy látod, hát amikor onnan kijut, hát mivel a semmi van körülötte, hát úgy az idézőjelben látott, mert hát nem tudjuk, nincs semmi egyelőre. Most mit látott? Amit a sugár kivitt, mint aki kifordítja belsejét, és ami maga volt belsejébe zárva, a tartalmát most egyszerre kihányja. Tehát van a labda, ami van ugye ott a középpontban, az Isten pontban, azzal az infóval ez a sugár kijön ebből a helyből. Hát kihányja magából. De csak az tud kijönni, ami ő belül benne van. Tehát magyarul az Isten pontnak az információja van rajta. És egyszerre kettő lesz, amire lát, és az, aki a sötétből kilát. És csak tágul, míg kilőtt nyila bírja, világosságot árasztva hasítja az űrt, míg mintha ütődne határba, visszafordul, világot magába zárva. Na most itt ez nagyon fontos. Most egyelőre maradjunk ennél a résznél, mert ha ezt megértjük, akkor könnyebb a többit is. Tehát mit mond itt? A kilőtt nyila ezen a résen a sebet kimegy, és hát tágul valameddig, és mintha ütődne határba, visszafordul. Magyarul mit csinál? Ugyanazt csinálja, amit a héjon, csak egy másik határt, egy másik héjat csinál magának. Elnézést, szeretnék még hozzászólni. Én 10 éves voltam, amikor rádiózással foglalkoztam. Ezek a határok, a Földnek a határa, az a stratoszféra, onnan visszaverődik minden. Ami átjut azon, azt nem látható és nem érzékelhető. Az most sem, az előtt. Ha visszaverődik, akkor tudom. Mert tudom, hogy mit mondott a rádió, meg akármi. De a tévé is ugyanígy van, mert ugye ezek a sugárzások, az egy tükör. Ez egy tükör. Nem a fekete tükör ez, hanem egy másik tükör, ami az összes ilyen sugárzást visszahozza.
és ez ezáltal válik láthatóvá. Annak a fölből kiindult, mert ő az, aki érzi. Jó, rendben van, csak hát ezzel a vers magyarázattal, ez egy magyarázatnak a magyarázata, amit adsz, és ezt már nagyon nehéz megérteni. Ne haragudj. Jó. Ez egy vélemény, lehet, hogy nem ez a vélemény. Jó, igen. És a más, amit még szerintem mond, és pontosan visszatérve erre a -1-re, a számosságnál a negatív számokat nagyon soká jönnek be. És először van semmi, amit mondjuk, hogy lehet esetleg találni, lehet nullával jelenteni. Utána volt az egy, de itt jelenik meg a másik minőség, és az előbbi hiába volt, vagy mintha kettő, de akkor is egy volt, itt jelent meg a kettes. Mert egy már annyira másik lát, ahogy kiindult, hogy az már ő is egy másik minőségnek, egy második számnak fogja mondani. Negatív szám az egy nagyon-nagyon sok, nagyon messze van. Tehát a teremtésben, a számosságnál azért mondjuk az Istenre azt, hogy az egy, mert ő az egy, a minden. És ha azt kérdezed, hogy melyik a legnagyobb szám, akkor az az egy a legnagyobb szám, mert az foglal magában minden. És ha te egy nagy számot mondasz, akkor csak azt az egyet fogod elkezdeni osztani. Ha azt kérdezed, hogy van már helyrészt lehet felosztani, ha nagyon ügyes vagy, akár végtelen nagy is föl tud osztani, de az egyet fogod felosztani. Bocsánat. Jó, semmi gond. Tehát most itt ebben az a fontos, hogy ugyanaz játszódik le, mint az első énnel. Hasonló. Jó hasonló. Ja, így is, igen. Okay. Jó, hasonló. Igen. Tehát kihaladt a seben a résen, a labdanak azon a résén, és új határba ütődik, ami határ nincs ott semmi, csak egyszerűen most ott fordul vissza valamilyen oknál fogva. Ha ott állandóan ott visszafordulgat, ahogy jönnek ki, ugye hát sokan jönnek ott ki, mindig visszafordulnak, csinál egy új helyét. És most már jöhet majd az az ábra, amit mondtál, tehát ha itt van az eredeti dolog, itt keletkezett ezen egy sebedvés. Ezen ő ki tud jutni, hát így ábrázoltam, és tulajdonképpen itt bukfencezik át, itt fordul vissza, és akkor visszajön. Hát majd az kiderül, hogy két rés lesz, két ablak lesz. Az egyiken kimegy, a másikon vissza. De mindig visszatör, jut a középpontba. A pont mi volt, ami a... Na most itt volt az eredeti, az első kép. És most itt keletkezett egy újabb kép. De ez is csak azért van, mert ezen a nagyobb héjon szintén ennek a tükörképei vannak. És a héjon túl ez a, itt a semmi van. Tehát ha van nekem a létező, ez gömbszimmetrikus persze meg, idáig jön a létezés nekem ki, itt ezen túl a semmi van, hát akkor itt van egy héj. De maga a létezés csinálja ezt a héjat, és itt vannak a tükörképek is. Na most nézzük meg azt az ábrát, amin ez is jól fog látszódni. Na ez az. Vagy nincs már létszás. Na most ez annak az amerikai Meru kutatócsoportnak az ábrája. Ezt itt nem lenne szabad felvetíteni, de nem mindegy. Majd nem mondjuk meg. Ezt felrajzolja. Igen, jó, csak hát ez egy olyan jó ábra. Tehát ők ugyanígy gondolják, ugye? Csak itt, ami hiányzik, a belső héj, ami ide nem rajzolta, vagy nem az a sárga lehet mondjuk az albószem, tehát ahol sárga. Mert ott belül azért forrong ez az ősvény, tehát végül is ugyanaz megvan. És akkor itt nyílik rajta a felső ablak, a rés, itt az alsó, és így ilyen töltsérfúrással jön belőle, eljön egy újabb határig, tehát itt van a határ 1, ez a határ 2, visszafordul, hát és így megy vissza szintén fúró kölcsérként, onnan, ahonnan elindult. És akkor ez a pont, az Isten pont, a létező, aki lát, az most mit fogja látni? Fogja látni magát ezen a határon, meg ezen a külső határon is. Tehát kettő határon látja magát, de ő az egyik, aki létezik,
van két tükörkép, vagyis már is hárman vannak. És akkor azt is ír a napszerán, hogy a fénymagban így van Szent Háromság. Tehát már a fénymagban megjelenik a Szent Háromság, ami ugye nem a Atya, Fiú, Szentlélek, hanem a egyetlen létezőnek, a vannak, az Isten pontnak egy eredetie, és itt egy tükörkép, meg itt egy tükörkép. Na most jön az, hogy kettős tükör. Most ez érdekes lesz ám nagyon. Nagyon nehéz a dolog az igazság. Micsoda tükör, ami legbelül a szem mélyén volt, most kívül kerül. Ez számomra a legnehezebb. A Gyurinak akárhányszor leírtam érve, egyszerűen nem. De most miért vele veszed már érthető? Hát a Rézs úgy csodálódás is ezt mondja. Szerintem pont ez a spin az, ami visszafordítja. Mert különben teljed a végtelenség, de mivel benne van a csavarodás, Az, ami visszakézzel. Igen, a csavarodás is. Igen. És akkor már is érthető, hogy ami bent van, az kívül kerül. Hát ott az előző rajzban is ott volt. Tehát ha végig mentél, akkor láttad, hogy most odaértél vissza is úgy. Igen. Tehát benne kell, hogy nem véletlenül van az. Meg a Rézs utat egyértelműen ezt a mozgást. De ez már egy másik állapot, amit látszik. És el mondja azt a Józs, hogy ez egy év. Ez nehéz, nem amit most te mondtál, az is, de ez a következő, hogy ez, ami bent volt, az lesz a külső. Tehát a Gyuri akkor vette be, amit szerintem itt akar mondani, amikor szerintem. Egy hajnal négyig szokott. Tehát még egyszer, ez egy megkocsánozó ember. Ami legbelül a szem mélyén volt, mi volt a szem mélyén? Az Isten pont maga. Aki lát, akinek tudata van, az van közéte. Az a legközelebb. Most kívül kerül. Most mi a túrós? Hát ezen én, mit tudom én, ezt biztos, hogy 20-szor elolvastam. Mi? Rájöttem arra, hogy ez mi a túrós. A középpont lesz a világ határa. Mit mond? Hát ebben az Isten pont maga, aki létező volt középen. De amikor ez így ki, megnyílik a sebb, és akkor megjelenik ez az újabb határ, tehát mondjuk ezt most már egy rajzomban fel, ugye így is, és akkor már az alma meg minden, amit mi tudunk megjelni. Tehát itt volt az Isten pont középen. Azt mondja, hogy itt egy újabb tükör keletkezik, és ez meg kívülre kerül, de hova felül? Na most, amikor tehát ebből a dologból megnyílik a rés és létrejön ez, akkor lezajlik, hát bennem is van még egy pici kérdőjel, de úgy tűnik lezajlik egy következő jelenség. Ez az érzékelő maga az Isten, ez kívül kerül ide. Erre a ide kívül kerül. Ez is egy határ lesz, egy tükör valami, és itt is egy határ lesz. Tehát magyarul, amikor az Isten itt középen a pontban volt, és itt csak egy határ volt, egy tükörkép, amikor megjelenik ez, akkor ő ide kerül, itt szintén egy tükörhatár lesz, meg itt is. És akkor ő a két határ között lesz ez az érzékelő maga. Ugye? Nem lehet, hogy inkább ez azt mondaná ez a pársor, hogy ha most elindulunk azon a kimenő vonalon, ott vagyok én, mint már egy sokadik derivátum valahol. És ha én elkezdem nézni azt, hogy hol van a világnak a határa, akkor én bármerre is indulok, úgyis mindig a határ azt a pontba fogom megtalálni. Tehát én azt mondom, hogy ez, nekem inkább azt mondaná ez a vers, hogy ez, a pont az ott marad, viszont az összes többi őhozzá képes levő, meg, ha bármere is elindul határt keresni, a határ az mindig a pont lesz, és ezért mindig azt mondja, hogy a pont a határ, mert bárhol vagyok azon túl, nem mondom, hogy a keresni. Na most, hát olvassunk tovább. Tehát ez borzasztó
nehezebb gondolatot én még nem találtam soha az életben. Na menjünk tovább, mit ír még? És a Szent Héja. A Szent Héja. Emlékszünk azóta labda a Szent Héja. A Szent Héja, ami mögé bezárva volt egy kifordulunk világegyetem, új szentbogár lesz. Tehát, hogy az lesz most már a szentbogár, mint aki lát. Ki, mi a szentbogár? Az, aki lát. A szent határok héja közt ez szentbogár. Hát az a külső alma hely közt van a szentbogár. Az ablakán, a két ablakán cikázva kibejár a változó sugár, a hét tükörbe fonákra visszfordulva, visszaverődve, hogy a bogár, most figyelj, a bogár belső tükre mutassa, külső sugár héja mit zár a napba. Most a belső tükör, hát most vannak még további versek, tehát nagyon, nagyon erős az a gyanú, hogy és azért lehet az, aztán az erősíti aztán meg ezt az egészet, hogy itt belül ezért lesz a hold majd a napban. Mert nem itt, hát nem az Isten nem itt lesz, hanem itt. És itt pedig egy sötét hold, akinek még fényes így. De az még nagyon messze van. Tehát tulajdonképp itt van egy visszaverő felület, és itt is van egy... Tehát itt is visszafordul, meg amik innen jönnek, azok is így visszafordulnak. Tehát így. És akkor... Hát szóval... Hát én nekem ez a szemnek a működésére szól, nem erre a dologra, amit te kihozol bele a magyarázat. Nekem is az hát, a recept, pontosan a szivárvány hátján jelenik meg a kép. Pontosan. Ez a szem működése, ez kérje le, pontosan. Igen. És ebből nem kell ilyen jellegű következtetés levonni, amit te most meghasznál. Egy picit én is ebben az egy dologban, én is egy picit bizonytalan vagyok. De nem kell bizonytalankodni, mert ez így működik. Na jó, de van még 400 versértel, és akkor okay. Azokat is olvasom. De akkor... csak arra tudok nyilatkozni, amiről te beszélsz most. Igen. Jó. Na most minden esetre az... Menjünk a... Megolvasok még a következőt. Most itt elmennék, ez melyik is a... Elmennék itt a végére. Tehát... Nem is erre. Tehát, mondjuk nézzük az alsót. Szóval most jelent meg az az alma dolog, ami eddig nekünk a fénymag modellünk volt. Ami nem más, mint hogy van egy ilyen 8-as, tehát itt van a 8-as valahogy, a középen azt mondtuk, hogy ott van középen a jelen pont a kereszteződésben, aki tulajdonképp az érzékelő Isten. De a Gyurinak ebben a modelljében itt ez a barna nem volt. Tehát magyarul volt ez a 8-as, a Möbiusz-szerű mozgás, aki átfordul, aztán megjelenik saját magára merőlegesen is, úgy lesz a bimbó. De a Gyurinál ez nincs a modelljében benne. Egyszerre nincs. Most a kínaiaknál rendre megjelenik a kó, az ablak. Ez a két ablak. Tehát úgy tűnik, hogy mert a erről a barna híjról, ami az eredeti labda volt, ugye, az egyértelműen megmarad. Utána lesz belőle ez a 8-as szerű mozgás, amit írjál is, és hát középen is van, azt írja, hát szerintem azt írja, hogy itt is van egy tükörképe annak valaminek, ami itt van. Tehát most, hogyha tehát a többi versek is arra az irányba tendálnak, hogy a fénymag modell az nem egy olyan, hogy van egy ilyen Möbiusz-szerűen áramló 8-as, ami egyszer csinál egy 8-ast, utána átfordulva is megcsinálja a 8-ast, azután derékszögbe elfordulva megcsinálja ugyanezt, akkor lesz ugye a bingo, tehát kép van. Hanem úgy tűnik, hogy a fénymag olyan szerkezetű, nézzük meg az almát vagy a szilvát. Tehát, mert
van mindegyiknek magja. A Gyuri modelljében hol van a magnak a helye? Sehol. Na most itt ebben a napszerá modellben megjelent a mag. Igen. Igen, ezt kiegészítem annyival, hogy egyben sem, még a terület a rajzlatával és elfogásával is, mert ő azt mondja, hogy okból indul ki, és kó az abban. Tehát igen, nagyon vissza, nagyon és a rajz annyiból még fontos, hogy ő egy négyszögletes, egy szabályos nézetből, kiinduló ablakból keletkeztek, és gömbölyű a kimenet. És ebben az ábrában nem tudom, hogy tudatosan vagy tudattal, de benne van a nézet is, meg a kör is, a magban. Ez egy lekerekített nézet. Mm-hmm. Na most az a nagyon érdekes, hogy a naprendszer, vagy illetve a nap, az pontosan megfelel ennek a fénymag képnek. Vagy nézzük meg, hogy hogy néz ki a szilva, vagy az alma, vagy az összegyümölcs. Ugye van az almának is egy ilyen, valami ilyen szerű, van egy magháza. Ott vannak benne a magok, és akkor itt az alma, tehát itt van egy ilyen külső éj, ami lenne itt ez. Ez pedig a magja. Hát belül meg végül is vannak a magok. De hát a gyümölcsöknél is ez úgy nagyon megfelel a gyümölcsöknek, és a legjobban a napnál levő képnek felel meg, hogy ez így van. És az örök érdekes, hogy a továbbiakban ha haladunk, és akkor ez az egész rendszer, most ebben itten mindig egyébként hét határból. Tehát tegyük fel, hogy megyünk tovább. Akkor hét tükör határ keletkezik. De most az, hogy miért hét? Ezt a hetet senki nem tudja megkeverni. Én sem tudom, de senki az égvilágon nem tudja megmondani, hogy miért 6, miért 8, miért 7. Talán ott a határ a fiú Isten és a lány Isten között. Nem, hát, mondhatom neked a hetes, mondhatom neked, hogy a hetes, hogy értelmezed? Igen. Hát mint a naprendszer. Annak van hét személyes bolygója. És mindegyik más jelent. Mert a távolság a naptól, meg ezek az erőviszonyok, ami a vonzás és a keringési koordinátákból adódik, az a magyarázat. Most nézzük meg a szerkárosságot. Almára leegyszerűsíteni ezt nem lehet. Tehát minden mozgásban és rezgésben van. És a rezgésnek a legmagasabb szintjé, amit érzékelni tudunk, az maga a fény. Nem? Hát úgy gondolom, hát egyszer fizikai magyarázatokat akarsz adni, akkor attól függetlenül, hogy az istenséget fizikai magyarázatokkal nem lehet megmagyarázni. Én szerintem. Hát igen, mert ez transzcendens. Hát az jó. Hát jó, de hát valahogy le kell írja, ugye? Hát csak így tudja. Jó, na, értem. Most nézzük meg, hát akkor most erre a megnyilvánult, most ez a megnyilvánult fénymag, ez a szerint. Hát erről írjon aztán sok verset. Nézzük meg ezt, hogy Szent Háromság, mit ért ez a dolog. A fénynyilag a héjról a bogárba verődve, onnan másik határba, és onnan vissza újra a bogáron, és megint visszafordulva a határon, a belső sugárban burkon átfordulva, az ablakon ki is, vesti körbeforogva, ide-oda mindig kereszteződve, három nap tündökölt már a tükörbe. Bent az igazi, kint, ha van felül, fent, szemben lent, ha egymás képéül ugyanaz a nap, ő magát szemlélte hármas lényegét egyszerre a fénybe. Tehát ugye van két tükröző felett, a két határokon, a két tükörkép, és ő maga. Itt most csak az a kérdés, hogy hol van, mit értünk a két tükörző felületnek. A középpontot és a külső almahéján, és középen van a mag, és az ő maga, amit mondjuk én gondolok ma, vagy pedig ott a középpontban, ott van a bent, az Isten maga, aki érzékel. Hát... Milyen szempontból érzékel?
saját maga érzékeli saját magát, vagy kihelyezve magát és máshonnan érzékeli magát. Hát abból úgy érzékeli saját magát, hogy a saját magából elindult ősfény mindig visszajött magába úgy, hogy ez az ősfény úgy fedezik egyet. Vagyis a tükör képének a képét vissza magához vissza. És csak ez az egésznek az érzékelése. De most ugye már először még csak a héjon belül, utána pedig egy két ablakot csinálva a héjon kívül is. És akkor ez már egy ilyen nagyon micsodát csinál. De még mindig ő egymaga van úgy, hogy háromszor van egymagában, egy valódi és két tükör. Hát ezt a napszerán így írja le, most lehet, hogy ezt teljesen máshogy is lehet érzékelni, minden esetre ő, aki ezt saját maga is látja, Gyuri mindig mondja, hogy megkérdezte a napszeránt, hogy na, mondd el, hogy mit látsz. Hát azt mondja, azt mondta neki, azt látja, hogy előttem is én megyek, meg mögöttem is én jövök. Hát na, most már ezzel akkor ott a félidőt kerti, tehát az egy sokkal azt mondta ezzel el, nem hogy ő magát, mint ugye fényban, hogy látja. Hát a napszerán így írja ezt le. Most jönnek még így nyugodik versek, akkor ami ráutva lett egy dolog. Kétszer kettő. Maga egy, de mert forgó ellentéteit hordó, két arcú, mint egyre cserél, nappal felváltja az éj, fél utat jár a kettő, a teljes kétszer kettő. Itt utal a mögül zátfordulásra, tehát ez megint passzol a mi eddigi képünk köz, az éj, aki működ, igen. Állandóan jön ez az átbucskázás, bukfencezés. Sok helyen a nem magyar eredetű ősi írásokban is bukfencezésről írnak. Először nem tudtuk, mi a túló az, hogy mit bukfencezik. Akkor már nem hűséget. Igen. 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 Akkor jelenik meg a tükörképen. Gyere. Most nézzük itt a mozgás. Ott semmi. Idő se, tér se, mozgás se egyben van egészben. Ha elmozdul, már nem is ő, egyszerre lesz tér és idő. Hát ugye ezt azt mondja, amíg Isten volt, tehát nem csinál semmit. De ahogy már elmozdul az a kép, ugye az a kiállás, ott megjelenik az idő, és amikor visszafordul a tér is, ahogy beszéltünk a térről. Hát ez egy dolog. Na most itt a térugrásra való közlekedésnek az elve, Ez egy nagyon fontos dolog, ami itt jön, mert ha ezt a két sort valaki igazából megérti, akkor megérheti utána, hogy keletkezik a neutron részecske, a láthatóság, megfoghatóság, de ez őrült nagy titok. És a térugrás is ilyen két lépésben ilyen elben működik. Most a Gyuri a következőt mondja, így nekem is, hogy amikor te egy ilyen nagy titokra, mondjuk minősített titokra, te rájössz magadtól, segíteni lehet meg, mint adni ábrákat, de a megvilágosodás a fejedben, az magadtól jön, akkor a te rangod egyel emelkedik. Akkor, amikor én ezt neked elmondom, a te rangod egyel csökken. Mert mi van? Tehát van a teremtő, tehát az originális teremtő, aki lóg az egész univerzum. Most itt vannak lények, mindenki fel van valamelyik fraktál szintre kötve, nagyon sok szint van. Mi a végén vagyunk, az átlag ember nagyon mélyen a francia a végén van. Most fölismer egy ilyen dolgot, amit, tehát valahogy ez automatikusan figyelme van, fölismer egy dolgot, akkor ezen a ranglétrán emelkedik. Most ha fölemelkedik egy idő egy szint fölé, akkor az Isten kezd rá figyelni. Most akinek ezt figyelni, tehát ugyanúgy van, Gyuri is mondja, hogy két ember kell ahhoz, hogyha imádkoznak, vagy kérnek valamit, hogy ahol legyen valami, 10-nél még jobb, 100-nál meg még jobb. Na most, ha ezt csinálja a teremtista, és kezd ráébredni saját magától dolgokra, akkor elér egyszer egy olyan határa, amikor egyedül is kérhet az Istentől. És azok meg is valósulnak. Egyszer nála voltam, akkor is olyan éjjel, egész éjjel, ott volt még egy srác, vártuk, hogy elmegy, mert akarta, akkor nincs ilyen dolgokról beszélt, amikor ott van valaki, tehát vártuk, de nem, de mindegy, de érdekes volt. Mondom neki, mert sok baja volt, megszállták meg, mert minden baja volt. De hát is mondom neki, de hát figyelj, lehet kérni. Tehát én szoktam kérni, de olyan erős dolgokat, hogy például mondjuk
Meglátottam úgy a hátam, hogy egy egész nap feküdtem, és másnap egy 13 órás autóutat kellett volna megcsinálni. Teljesen reménytelen volt, nem bírtam fölkelni se. Na, ilyenkor nincs semmi gond most már. Én kérem az Atyát, hát hogy holnap azt meg tudjam csinálni. És másnap úgy meg tudtam csinálni, még fáradt sem voltam. Tehát most, jó, hát ez lehet mondani, hogy akkor is megvalósult volna, ha nem kérem, de tehát én érzem, hogy egyszerűen lehet kérni. De az, hogy valaki, mondjuk ugye a Gyuri meg tudja azt csinálni, hogy itt az első sorból oroszlán lesz, vagy megcserél a két sort, tehát ő megint másik szinten van. Tehát ezt azért mondom, hogy nem rossz áll, hogyha valaki ezekkel foglalkozik, és ezt keményen csinálja, mert mindig kap ajándékokat. Mondjuk ez is ajándék, hogy lehet kérni, és azok megvalósulnak. Egyszerűen csak kérem aztán kész. Ugyanakkor, amikor egy nagyobb dolgot az ember megért, akkor érzi valahogy, mintha most úgy mondom, hogy emelkedne a rezgés szintje, tehát lehet az Atyát érezni. Gyuri szokta írni, azt mondja, amit a múltkor írtál a népben, abban éreztem, hogy megérintett az Atya. De én is éreztem, hogy jót. Tehát ott más a létezés. Most még ehhez, most elmondok még egyet, hogy itt az emberek mindig szeretnék, tehát az úgy jó lenne, hogy Isten közelében lenni. Nekem tavaly itt a távolban nyáron borzasztó érdekes volt, mert ebédlőből jövök el, ott a fák alatt, és egyszer csak azt érzem, mert szóval van a Jancsi Juliska, és akkor ugye a Jancsi Juliska tudnak bizonyos dolgot csinálni, amit nagyon szeretek csinálni, és ott van egy pont, ami marha jó. Tehát az a legjobb pont, amikor ugye, hát egyiknek ceruzája van, másiknak faragója van, és amikor ezt ott a faragját, akkor van egy pont, aki azt csinálta, tudja, hogy az baromi jó haza. Na, szóval az nagyon jó érzés. És ezt éreztem. Megint a vízén, teljesen ugyanaz az érzés volt, mint mikor az, ugye hát a fiú-lányjal megtörtént. Hát mondom, mi a túlokon megvalódultam, hát néztem, jön valami jó csaj, valami semmi. Hát mondom, mindegy hülyeség. Két nap múlva meg. Hát nem mertem senkinek szólni, mert mondom, biztos valami hülyeség van nálam. És akkor két hét múlva az egészet leírta a Gyurinak, erre visszaérjük, hogy bizonyám. Mert azt mondja, az, amikor, hát ugye a Jancsi és Juliskát csinálják, abban a pillanatban a két fél Isten közelében van. Tehát az mindig, csak senki nem tudja. Hát de mondom, hogy hát, tehát miért nem mondták ezt? Hát a buddhák annyi mindent csináltak. Hát azt mondja, valószínűleg esetleg nem úgy írták le, vagy félrefordították, vagy nem merték lenyomni ezt, vagy tudom én, de ez egyszerűen így van. Tehát a papok a legnagyobb hülyeséget csinálják, amikor a papáczazárdát meg a paplapot szétválasztják, azt össze kéne tolni, mert akkor minden nap megtapasztalhatnák Isten. Tehát ez gyógyító jellegű is, és azért a legjobb érzés, mondjuk ha veszük az életünkben, mert akkor ott ők ketten Isten közelében vannak. És pont ehhez kőkeményen kapcsolódó tétel, hogy olyankor kell kérni. Hát, mondjuk én még olyankor nem gondoltam, hogy kérdezik. Meg olyankor, hogy kérdezik. De lehet, biztos igazán. Na most nézzük ezt, hogy itt mit mondták. Ez a térugrással való hajózásnak az erve itt le van írva. Azt mondja, kétféleképp. Egymás után, ha időben nézem, egymás mellett egyszerre a térben. Most én ezt kiegészítettem, mert úgy éreztem, hogy itt hiányzik az első sorból valami. Egymás után és egymás mellett, ha időben nézem, és egymás mellett, egymás után és egy helyen, ha időben nézem, egymás mellett egyszerre a térben. Most mi van itt? Tehát nézzük meg azt, hogy ha csak időben, tehát a létezés magát, csak időben nézem, csak időben lehet ilyet csinálni, akkor minden egyszerre van. Ha csak térben tudom szemlélni ezt az egész univerzumot, akkor minden egyszerre van, de egymás mellett, tehát egymás után térben eltolva. Most hogy kell a térugrásos hajózást csinálni? Úgyhogy először is átugrok a nem időbe, a semmibe. Utána csak időben elugrok valahova, vagyis arra gondolok, ez az idő asszociativitása, hogy arra gondolok, ahova akarnék én kerülni, akkor mivel minden
térben, egy helyen van, időben oda kerülök, és amikor időben ott vagyok, utána a második lépésben, térben nézve, akkor viszont térben tudom magam oda pozícionálni. Azért, mert ott a második lépésnél minden egyszerre van, csak térben van elhagyva. Tehát ez megint nehéz gondolat. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető. Igen. Józsi, kérdezhetek valamit? Persze. Azt mondod, hogy minden egyszerre van, hogy is mondtad, hogy a második még egyszer ismételt elmutatok? Időben... Ha minden egyszerre van, akkor nincs második lépés. Várjál. Nem. Ha időben nézem, akkor... Időtávon nem tudod nézni. Ha egymás után, ha időben nézem, tehát ha időt figyelsz, akkor minden egymás után létezik. De csak időben nézem, akkor viszont térben egy helyen vannak. Ha térben nézem, akkor viszont egyszerre történik, mint jelen múlt jövő egyszerre van, de egymás után különböző helyen. Na most én a múlt héten értettem meg, na, amikor van az a tudó kérdésnél az az ábra, hogy keletkezik a neutron. Ott a két igaz közé beront egy hamis, ez az induló állapot, és ezek jönnek kifele, és azt írja minden írás, hogy a részecske a neutron határán, a Krisztus vagy Antikrisztus, hogy nem tudom melyik hatására, ezek derékszögben nem tér nem idő keresztül, a purgatóriumon keresztül visszajutnak a kiinduló helyre. Tehát ez ahhoz kapcsolódik, ez nagyon érdekes. Tehát itt keletkezik egy kétszer, hogy ekkora itt ez a neutron, és itt van az induló három elem, Ádám, Lucifer, meg Krisztus, ezek tűzelemek. Ezekből indul el a téridő hatására a részecske keletkezése. És 5,3 rétegben ezek jönnek ki. Ennek a filmjét nekem is, meg Gyurinak is a főnök megmutatta. Ugyanazt láttuk. Ebben nem akarok belemenni, mert ez önmagában hosszú, de az a lényeg, hogy minden szalagyben ilyen biforkáció történik, tehát ott ilyen romboszimetria robbanás szerűen ez az egész jön, és öt sávai terjed kifele. És ahol az aranygyapjú van, amikor odáig eljut a dolog, akkor ott ezt írják a könyvek, hogy ezek a kijövő részecskéket valaki a purgatóriumon keresztül derékszögbe eltéríti, és visszakerülnek ilyen, ahonnan elindultak, és kezdik előről az egészen. Na most, ha valaki ezt neked megérti, elmondja, hogy ez hogy a túróban van, hát kinyom akár. Szóval ez nem lehet megérteni, mi a túró ez. Tehát ide kijönnek, és akkor a purgatórium, ami ugye a nem térnem idő, azt mondjuk anyának is, tehát ez az anyó idejében vagyunk azért, de mindegy, ezt hogy kerülnek ezek ide vissza? Na most, hagyd mondjam még itt ezt, azt utána, hogy itt jön az a dolog, tehát amikor megértettem, olyan volt az agyamban, mintha úgy, tudom, hogy jött egy lökés, és a Gyuri azt mondja, hogy láttam a fejedben, hogy megértetted, akkor esett le a tartoz. Most akkor a rangon megint emelkedett egyen. Mert én jöttem rá. Tehát beszéltünk a dologról, meg mindenféléről, de rájöttem. És ez ugyanez ez a két sor. Tehát, de ezt nem szabad elmondani. Mert ha elmondom, elveszem annak a lehetőségét attól, tehát ez nem bűn, de annak, hogy őnek is, ha egyszer erre rájön, emelkedjen a rangja. Tehát beszélek róla, de pont azt, amiből meg lehetne érteni, tilos elmondani, mert érthető, hogy ugye nem szabad senkit megölni. De hogy, na most itt megint tehát a létezőségünknek egy őrült ravassága van. Tehát az, hogy egyszerűen van egy olyan állapot, amikor, tehát ugye ez a térésidő, mindig a térésidő jön ez a két játék. És akkor lehet úgy nézni az egész világot, hogy minden egy helyen van, de időben egymás után. És úgy nézni az egész világot, hogy minden egyszerre történik, de helyileg van egymás után. És akkor, hogyha én... Most, hogy pontosan, hogy kell megvalósítani, én ezt nem tudom megvalósítani, de legalább az elvét, mert ugye nagyon értjük. Most azért tud visszajönni ugye a részecske határáról a középség, az a három kertő elem,
mert ez az állapot valósul meg, hogy megszűnik a tér, és akkor ahonnan elindult, akkor ott találja magát. Tehát ez egy a mi valóság élményünktől borzasztó messze levő dolog. Jó, most hát szerintem, tehát, de borzasztó nehéz. Szerintem megint menjünk tovább, nem tudom, hogy... Csak annyit akartam, az a megérzésem támadta el, hogy kívülesik a jelenlegi háromdimenziós világunkon ennek a működési megérthetősége, mert a mi háromdimenziós világunknak az egyik sarkalatos pontja, hogy a kauzalitás, hogy ok nélkül semmi nem lehet, stb. Tehát ott valami olyasmi történik, ami ezen túlmutat. Semmi probléma, csak tudjuk róla, hogy igen. Ott is volt egy határ, ahol majd megtaláljuk azt, hogy az, hogy fog működni. De nem, de mégis meg tudom érteni. A buddhák is megértették. Megértem, csak az, ami esik ki, ami ez a kőkemény három. Hát ami rajtad él ez az egész nyomás, ami nem tud lehámozni ezt a sok fölösleges megmondját, addig nem tud megérteni. Nem tud, igen, ez így igen. De most csak azért adok egy tippet itt erre, hogy hogy a túlóba adhat. A téridő hogy néz ki ugye? Van egy atya, tehát jönnek az atyák, stb. Egy, kettő, három, négy, öt, és utána mi van? Nem tér, nem idő. Oda különbe is ott volt. Igen. Tehát van egy olyan állapot, a létezésnek van egy olyan állapota, amikor se tér nincs, se idő. És akkor tulajdonképpen... És miért? Hát de... Miért 5,3 negyednél jön ez az, megy vissza? Miért nem megy tovább? Hát mert a hatodik réteg a nem tényleg így. Érthető? Tehát kettő, ugye azt mondtam, hogy ez a három után csinál sok aprót, meg sok leágazása van, és 5 rétegben, ilyen gömbszerű rétegekben jön közte rész. Miért van 5 réteg és közte rész? Mert van a egyik atya, tehát jön a téridő, most van egy izéje. Utána egy picit szünet, amíg a következő felvillan. Tehát egy felvillanás, egy réteg. Pici szünet, következő felvillanás, következő réteg. Ez 5. De az ötödik után jön a nem térnem idő. Ezért, ugye akkor nem jutott föl a hatra. Ezért van ott a részecskének a határa, 5,3 negyednél. Ott van az aranyag. Jó, ez... Nem, és már az első biztát, hogy újra kezdjük előről, tehát nem... Újra kezdődik az egész előről, de a végtelenségig. Hát ez az, amit forgásban szokott állni, hogy bárcsa, hogy mindig jelentkezik, meglátja magát, jön a második, jön a harmadik, és a hatodik, mikor jön, akkor az első. Ja, igen. Tehát az a téridő, de én most én az anyagról beszéltem, ami a téridő miatt keletkezik így. Úgy, igen. Tehát... Na, itt megint jön egy érdekes dolog, ez a hátkerekvilág. Azt hiszed, hogy a mozgás kiszalad a végtelenbe. Tehát ez ugye az, hogy van az Isten pont, és onnan kiindulnak a dolgok. Hát miért nem mennek a végtelenbe? Hát azt hinni az ember, hát menjünk fel, hogy az kész. Csak halad, és nem áll meg soha. Sehol sincs határa. Beleszabadult egy olyan világba, amelyben nincs megállás. Mi badar és mi tudatlan észjárás takar az ilyen beszéd? Oly pontot kilátott, mely így hódítja meg azt a világot, mely nincs is az ő képére teremtve. Ez nekem nagyon tetszik, nem? Tehát badar beszéd az, tehát itt azt mondja el, hogy ami a pontból visszajött, az visszafordul. Magyarul minden egyes kiállalás egyszer visszafordul. Igen. Na most... Mindjárt olvassuk tovább, de itt jön egy nagyon érdekes dolog. Ugye azt tudjuk, hogy az univerzumban is úgy van, hogy hát vannak ezek a téridőnek is, az is kiáradás, az is ebből van, minden kiáradás csak ebből van, amit itt nézünk. És akkor az elmegy, meddig megy az el? A végtelenségig? Hát az sem mehet akkor el. És ezért úgy gondoljuk, hogy az univerzum határán túl ott a téridőnek a kiáradása is bizony bukfencezik egyet és visszafordul.
például a Ferivel is vitatkoztunk ezzel, azt mondja, a téridő, ez a kiáradás, ez minden átmegy, nem állítja meg semmi, az megy a végtelenbe. De itt azt mondja, hogy nem. Most, hogy az miért olyan marha messze fordul vissza, azt nem tudjuk megmondani. De azt mondja, hogy minden visszafordul egyszer. Hát, ez